Sziasztok! 2026-os év előrejelzését csinálom a mérleg jeggyel érintettek számára, és ők bárkik lehetnek. Lehet a napjegy, holdjegy, aszcendens, bolygócsoportosulás, legerősebb bolygójuk, szóval bármi. Ez abszolút az egyéni képlet dönti el, hogy kinek melyik jegy az, ami az ő életében kifejezetten fontos. Éppen ezért akár mindegyiket megnézhetitek, vagy legalábbis az, amelyikre úgy érzitek elhívást, javaslom. És nézzük meg most akkor, hogy hogyan. Én úgy csinálom ezt most, hogy ezzel a Gilded Rivelli kártyával hónapokra kérek egy-egy jellemző energiát, és van egy másik, egy őszi Lenormand paklim, amelyiket még így videóban nem használtam, és ezzel pedig kiegészítő információt kérek hozzá, és ennek alapján megnézzük, hogy milyen energiák várhatók az egyes hónapokban. És én szokásomhoz híven elmondom a érzelmi háttér dolgokat is, amit én érzékelek, és azt is, hogy hogyan lehet egy-egy kellemetlenebb időszakot megoldani, ahogyan nekem sikerült, ahogyan az én tapasztalatom és tudásom ezt mondja, és az én véleményem szerint attól, hogy tudjuk, hogy most ilyen rossz fog történni velünk, az nem azért van, hogy most akkor elkezdjünk sírni rajta, hanem azért, hogy akkor hogyan tudjuk ezt kivédeni, hogyan tudjuk megelőzni, csitítani a fájdalmat, a nehézséget, és én ebben igyekszem nektek segítséget adni. Tehát lássuk akkor, a kérdésünk az természetesen, hogy 2026-ban a mérleg érintettségűek számára mit tudhatunk meg, és erre kérek lapokat. Először 2026. januárja a mérlegek számára mit hoz. Február, március, április, május, június. És megnézzük a második fél évet júliusra, kérek egyet augusztusra, szeptember, október, november és december. Nos, akkor kiegészítő információkat is megkérdezzük, hogy akkor itt a mérlegek számára 2026. januárjában milyen egyéb tudnivalónk van, és február, és március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november és december. No, láthatjuk, elég mozgalmas évnek néz ez ki, és ha megnézzük a januárt, akkor januárban elsőként a horgonylapja jelent meg, és ha látjátok, akkor februárban kiegészítő információként is a horgony jött,
És ez nagyon gyakran előfordult pontosabban minden egyes eddig elkészített kirakásban volt ilyen, hogy áthúzódtak az energiák, és nem csak egy hónapra volt érvényes. Volt, amikor megelőzte már a kiegészítő információs lap energiája, és volt, amikor pedig ugyanígy utóhatásként maradt még a következő hónapra. És itt ugye januárban a horgony az azt jelenti, hogy az a hely, ahol egy mérleg érintettségű személy, vagyis te, aki nézed, lehorgonyoztál, ott bizony lehetőség van arra, hogy azt tapasztalt, hogy nehézségekkel nézel szembe. Nem, és ez azt jelenti, hogy nem feltétlenül jó helyen horgonyzol, vagy pedig nem jól raktad le a horgonyokat. A lényeg az, hogy ezt felül kellene bírálni, át kellene gondolni, és ez a hegy, ez nem az a hegy, mint például itt, nem ez az áthatolhatatlan, óriási, megmászhatatlan falakkal rendelkező hegy, nem. Ez a hegy, a hegy mögött ott van a fény, a hívogató, ahogy mutatja az utat. A hegy mögött ott van a cél kijelölése, és tulajdonképpen, ha megnézed, itt van neki egy lankás oldala, ahol gyakorlatilag át lehet vágni, könnyedén meg lehet kerülni. Tehát van egy olyan probléma ott, ahol éppen le vagy horgonyozva, vagy azon a területen, életterületen, amiben úgy megkötözve érzed magad le, oda láncolva érzed magad, ott nem egy ilyen áthághatatlan, megoldhatatlan probléma az, ami téged oda köt, ami oda láncol, amitől azt érzed, hogy te innen nem tudsz mozdulni, nem tudsz tovább menni, hanem pontosan, hogy azt mutatják a lapok, hogy itt lehetőség van az, hogy egy kicsit több energiabefektetéssel megkerüld a problémát, egy ilyen látszólag kerülő úton, de mégis egy nagyon jobb helyre, a napos oldalra át lehet kerülni. Úgyhogy a január ezt a fejtörést hozza számodra, és én ezt úgy látom, hogy ezen könnyen lehet segíteni, már úgy értve könnyen lehet segíteni, hogy a kérdés itt az lehet, hogy hogyan tudom én megoldani ezt a problémát? Merre kellene indulnom? Melyik úton induljak el? És ha ezeket a kérdéseket felteszed, és nem kell, hogy választ kapjál rögtön, nem kell valakitől megkapni a választ, hanem az én napi gyakorlatom szerint is úgy működök, hogy folyamatosan teszem fel az ilyen probléma megoldó kérdéseimet, és kapom a választ úgymond az élettől, az égiektől, és akkor én ezt javaslom számodra is. Lehetséges, hogy ez itt problémát okoz neked kommunikációban is, mert nagyon úgy érzem a torkomban, hogy itt gombóc van benne, és nehezen tudom kifejezni magamat, és lehet, hogy ez a feladvány, vagy ez a hegy, ez az akadály, ez tulajdonképpen a kommunikáció terén van, hogy nem tudod kimondani azt, ami benned lakozik, nem tudod kifejezni azt a nehézséget, amit akadályként érsz meg, és akkor itt azért érzékelem azt, hogy itt kommunikációs problémák lehetnek a háttérben, de ehhez is kérhetsz égi segítséget, Gabriel arkangyal, a kommunikáció angyala, őtőle tudsz kérni, hogy segítsen neked, hogy azt is úgy tud kifejezni, amire szükséged van. És akkor átérünk a februárra, ahol megjelent az iránytű, ahol
mint hogyha már át is jutottál volna a hegynek ezen a lankáin, és oda át meg kellene határoznod, hogy akkor merre indulok tovább. Itt a lehorgonzásnak az energiái még itt vannak, lehet, hogy sikerül megugrani ezt a nehézséget, és de még érezni a hatását, még ott van az a probléma, de már nem olyan erőteljes, mint mondjuk itt januárban, már nem szorít annyira, vagy nem érzed magad annyira szorítva, viszont itt minél előbb érdemes meghatározni, hogy akkor merre megyek tovább. Én itt most a döntés energiáját érzem, és hasonlóan, ahogy eddig is azt szoktam mondani, hogy minden döntés jobb, mint várni, és a sült galambra, mert az nem fog jönni. És a nem döntés is egy döntés, mégpedig az, hogy a sült galambra várok. Tehát amikor azt hiszi az ember, hogy nem döntök, majd alakulnak a dolgok, nem döntök. Döntöttem, hogy várom a sült galambot, várom, hogy majd más megoldja helyettem az én problémámat, nem vállalok felelősséget az életemért, nem vállalok felelősséget semmiért, mert ha magamért nem vállalok, akkor ki másért vállalnék. És mert hogy itt kezdődik minden. Úgyhogy aki nem tud magáért felelősséget vállalni, az valójában másért sem tud. De aki másért tud, az magáért is tud. És itt ez a kettő oda-vissza hat, és itt ez a lényeg, hogy döntsd el, hogy merre mész tovább. Nem számít, hogy jó-e vagy sem. Minden csak nézőpont kérdése, mint ahogy mondtam, a kirakás is. És itt mindjárt ilyen nehéznek gondolt energiával indulunk, hogy hegy, meg itt a hegy, és nem az a lényeg, hogy ott a hegy, hanem hogy hogyan oldjuk meg. És itt is, ebben is, a döntésben is az a lényeg, hogy oké, döntök, és ami utána jön, ott majd megint kitalálom, hogy hogyan oldjam meg. Erről szól az élet, és erről kellene, hogy szóljon az élet, és nem a meneküléstől, hogy nem döntünk, hanem várjuk a sült galambot, mert amikor nem döntünk, mint mondtam, sült galambvárás van, és márciusban nézzétek meg, hogy megjön a nap. Hatalmas, gyönyörű, csodás dolgok indulhatnak el, itt márciusban a tavasszal egyetemben, és még az elköteleződés is a gyűrű szimbólumával, ami akár kapcsolatban, párkapcsolatot is jelenthet, akár egy egyesülést is, akár egy új körnek az elindulását is, de mindenképpen egy nagyon jó időszakot jelez, sőt, mivel itt márciusban van az asztrológiai tavasz kezdete, az asztrológiai új év pontosabban, annak a kezdete, ezért azt gondolom, hogy ez a következő időszak egész évre, tehát 2027 márciusáig érvényes ez a csodás, napfényes, boldog időszak. Tehát ezért mondom, hogy nem érdemes itt várni, hogy majd jön a sült galamb, mert hogy azt még tudni kell, hogy ezek az energiák, azok az energiák, ami elő van készítve számunkra. De ha mi nem tesszük meg ezt az iránykijelölést, mindegy, hogy milyen irány, mondtam, mindegy, hogy milyen, csak legyen, akkor ahhoz tudnak az égi segítők, az univerzum, mindegy, hogy kiben hiszel, ahhoz tudnak neked segítséget adni. De ha csak várod a sült galambot, és nem kéred a segítséget, azt nagyon sokan mondják, hogy hát én imádkozok, hogy ez meg az legyen, meg hogy döntsenek helyettem. Nem fognak, nem az a dolguk. Meg van határozva itt is, hogy a következő hónapban neked a döntés a feladatod. És a döntést, ha megteszed, tehát hogyha ezt a feladatot végrehajtod, akkor annak megfelelően nekik meg van határozva, hogy mit és hogyan csináljanak,
Ha ezt döntesz, ha azt döntesz, mindegyikre. De ha te semmit nem döntesz, hanem vársz, akkor ők nem fognak sült galambot sütni, mert nincs nekik ez meghatározva. Tehát ezt próbálom itten elmagyarázni, hogy az égi segítség az így működik. Nem tudnak úgy segíteni, hogy ahogy számukra nem megengedett. Ez a szabad akarat az emberi szinten van megengedve, égi szinten ott nagyon fegyelmezett, konkrét dolgok vannak, és ez az összevisszaság csak emberi síkon van. Áprilisban a hegylapja jelent meg, nem kell megijedni tőle, mert mint mondtam, itt márciusban a naplapjával egy nagyon szép időszak indul el, egy olyan elköteleződés, egy olyan kapcsolódás, egy olyan szerződés alapján, amelynek bizony része lehet az, hogy azokat a nehézségeket, amelyeket lehet, hogy korábban ilyen megmászhatatlannak, megoldhatatlannak tudtuk, azt most újra elénk hozza az élet, de itt van hozzá a szerencse lóvere, mint kiegészítő információ, hogy most már jön az ötlet, jön a segítség, és mint mondtam, jön a segítség, hogy a megoldhatatlan feladatukat, akkor jön az isteni szikra, ahogy ezt így a magyar nyelvön kifejezi, jön az isteni szikra, és megtaláljuk a megoldást. Megtaláljuk azt, hogy lehet, hogy nem is kell átmennünk ezen a hegyen. Lehet, hogy rájövünk, hogy mi dolgunk nekünk a hegy túloldalán. Itt van az ősz, itt az erdő, minden megvan, étel, búvóhely, minden megvan. Miért akarunk mi átmenni rajta? Például. Tehát, hogy így jön a segítség, és egészen más színben fogjuk látni ezt a problémát, amit korábban ilyen óriásinak láttunk, egészen másként fogjuk meglátni, mint ahogy például én is most megláttam a szarvast, amit korábban még sose tűnt fel így, vagy legalábbis nem emlékszem rá. Na és akkor májusra érkezik a lépcső és a kereszt. Itt bizony megint egy döntési helyzet adódik, méghozzá a kereszt az én megtapasztalásom szerint egy olyan szituációt mutat, amire hasonlóan itt a hegyhez, de itt ez így karmikus szinten ráláthatsz, hogy mi volt az az életedben, ami eddig akadályozott az utadon. Olyan, mintha most az égi világból egy fénycsóva megvilágítaná ezt a problémát, és neked kell megtalálni az alsó szinteken, ahol már félhomály van, ahol nem olyan tiszta és kivehetők a dolgok, neked kell megtalálni azt, hogy hogyan tudod ezt a karmát, ezt a nagy problémát megoldani, letenni, és itt is láthatod, hogy a lépcső azért fordul két irányba, mert van megoldása. Az egyik napfényes, a másik hát nem annyira megvilágított. Az egyik az isteni támogatással bíró út, a másik a kevésbé támogatott út, de az is a megoldáshoz visz. A döntés csak az, hogy melyiket választod, hogy a göröngyösebb utat, vagy pedig a könnyen haladhatót, és általában ami látszólag elsőre nehéznek tűnik, az a könnyebb út. Ezt nem én mondom, hanem mint a bölcsek mondják azok, akik már sokkal okosabbak, mint én, és sokkal több mindent megéltek. Tehát a könnyebb út az mindig a nehezebb irányba visz. Ezt mint jó tanácsként mondom el. Tehát itt az a lényeg, hogy itt ilyen jellegű döntés van, biztos, hogy célba érsz, csak rajtad múlik, hogy azt hogyan éled meg, hogyan fogsz áthaladni rajta. Júniusban pedig elérsz a megoldás kulcsához, és
kiegészítésként a kertlapja jött, ami azt jelenti, hogy a megoldás az nyilvánvaló lesz. Tehát lehet, hogy valakitől a külvilágból fogod megkapni azt például egy ilyen kivetés során, hogy ja, hogy ez ilyen egyszerű lett volna, vagy ja, hogy ennek csak ennyi a megoldása. És itt nagyon fontos itt is, meg itt is már a hozzáállás. Az, hogy ne a tragédiát lásd abban, hogy itt egy kulcs jött, hogy itt már megint valamivel szembesülni kell, hanem azt lásd ezt a kertet, hogy itt a külvilágból támogatás jön. Ez egy másik személyt jelenthet, vagy több másik személyt, akik segítenek számodra kijönni ebből a kalitkából, aminek kinyitották, vagy kinyitja a kulcs az ajtaját. És ez olyan, mint hogyha most az az érzésen támad, mint hogyha eddig bezárva lettél volna abba a közegbe, itt ugye az elején lehorgonyozva, itt megkaptad a lehetőséget, itt elkezd változni a szemléleted, és itt megkapod a lehetőséget, hogy kinyisd az ajtót, és végre kilépj a nyilvánosságba, és végre kilépjél a szabad térbe, a szabad világba, és onnan szemléld ezentúl az életet. És a július hónapra megérkezik a maszk és a halak. A halnak a lapja. A maszkra hasonlóan, mint itt a keresztnél, az isteni fény rávetül, és azt akarja ez jelezni, hogy ideje szembenézni, vagy megnézni ezt a maszkot napvilágnál is. Az isteni fény, az isteni szimbólumok, az isteni szeretet és tisztaság szempontjából, hogy amit viseltél maszkot, akár magaddal, akár másokkal szemben, az mennyire őszinte és mennyire tiszta, mennyire felel meg a teremtői tisztaságnak, az isteni tisztaságnak. Mennyire jó ez a maszk. Lehet, hogy hasznos mondjuk emberi világban, hogy ne magányosodjon el az ember, de tényleg ezt akarod? Tényleg beáldozod az isteni szeretetet azért a átmeneti, emberi képmutató szeretetért? Mert az emberek szeretete az nagyon-nagyon múlékony. Egyszer van, aztán nincs. A legtöbb ember szeretete az nem egy halhatatlan szeretet. Az a nagyon sokak számára vágyott állapot, amit így szeretetként elképzelnek, az nem az emberiséghoz tartozik. Az emlékezés arra az isteni szeretetre, másrészt pedig emlékezés az isteni társal megélt szeretetre, és az a vágyálmok közepe, de az emberi szeretetnek köze sincsen hozzá, és ezért van az, hogy az emberek hátat fordítanak a másiknak, mert elmúlik, mert az emberiségon nem ugyanaz a szeretet működik, mint az isteni szeretet, és itt a hallal azt mutatja a lap, hogy ne féljél ezt a maszkot levetni, mert amint ránézel a valódi önmagadra, akkor eljön a gyógyulás, a bőség, és ez anyagiakban is megnyilvánulhat, de az üzletterén is. Tehát onnantól kezdve, hogy elkezdjük magunkat adni, és már nem szerepet játszunk, akkor az emberek hitelesebbnek tartanak bennünket, és sokkal inkább elfogadják még a kevésbé szerethető tulajdonságainkat is, és ezt próbálja így júliusban számodra tanításként hozni az élet, vagy ezzel próbál szembesíteni, hogy lásd meg ezt az oldalát is a dolgoknak, hogy nem kell játszani.
te magad is elég értékes és szerethető vagy, és aki nem szeret, az annak nem kell vágyni a szeretetére, mert aki szeret téged, az úgy szeret, ahogy vagy. És ez a szeretet, ez az, aki úgy szeret, ahogy vagy, az nem fog elmúlni azért, mert te most szép ruhában vagy pusztán csak a sok nevetés, meg a mulatság az, ami téged szerethetővé tesz, hanem akkor is szeret téged, akkor, mikor te sírsz, és akkor is simogat, és melletted van, hogyha bármi történik veled. No, megnézzük, augusztusban elindul a hajó, és a medve kíséri. És itt én azt hiszem, hogy amit mondtam, hogy ha meglátják az emberek a te valódi arcodat, akkor, és nem a maszkot, akkor lehet, hogy elindulnak a dolgok méghozzá nem is ilyen csigalassúsággal, mert a léghajó, hát ez meglehetősen gyorsan halad. Nem úgy, mint a más Lenormandban, hogy ilyen tengeri hajó, ami nagyon tammogó, lassú, meg nem a szfinxszerű, sose halad el, vagy sose ér a célba típusú közlekedési eszköz. Nem, a léghajó, ez gyorsan megy, tehát olyan, mintha itt augusztusban a júliusi tetted eredményeként meg lesz benned az erő ahhoz, hogy útnak indulj, tetterő lesz arra, hogy cselekvésbe fordítsd az elhatározásodat, és bizonyít, ez nem csak az erőt jelenti, hanem akár az isteni védelmet is, vagy a pénzügyeknek a megváltozását, átalakulását, aminek, mint mondtam, feltétele, hogy végre ne szerepet játsszál, hanem add magadat. És szeptemberben ennek hatására, hogy így beindulsz, és egy teljesen ismeretlen szerepbe kerülsz, úgy látszik, minthogyha azt érezheted, minthogyha itten valami zűrzavaros helyre, akár egy labirintusba kerülnél, de nem kell félni, mert itt van a csillag. Tehát itt a vezércsillag az ott lesz mindig előtted, ami inspirál téged és a vágyaid, a kívánságaid irányában vezet keresztül a labirintuson. Tehát, hogy itt a hitednek a próbája történik tulajdonképpen, hogy oké, levetted a maszkot, oké, elindultál, de még van benned kitartás, és követed-e a csillagot, követed-e azt a fénysugarat itt, amit megláttál, azt az isteni jelet, hogy te merre haladjál. És októberben a lóhere érkezik meg, itt fölötte is ott van, látjátok? Tehát fél év elteltével itt ismét megjelenik a lóhere, annak a jeleként, hogy semmit nem kell aggódnod, mert nagyon jó az irány, és ráadásul még a szív is megjön. Tehát egy olyan, mint hogyha az eddigi érzelmi sivárságod megtelne szeretettel, szerelemmel, olyan románccal, olyan romantikus kapcsolattal, amelyikre mindig is vágytál, de eddig ezek a maszkok, amelyeket magadra erőltettél, nem engedték volna meg, és miután átverekeded magad ebben a teljesen új környezetben, itt lehetőséged adódik arra, hogy meglásd a saját érzéseidet, és megéld ezeket a saját érzéseket, és nem kell félni, hiszen ott van a lóhere, mint ahogy itt fönt is mondtam, nem kell aggódnod. Az isteni segítség és támogatás ott van. Itt sokkal inkább, ott piciben érzékelheted, de itt meg nagyban. És novemberben pedig ismét az erő jelenik meg, ez egy sokkal másabb típusú erő, ez egy sokkal inkább a fizikai erőnek a megnyilvánulása, és a belső erőnek
a megnyilvánulása, és hozzá a madarak lapja, és milyen érdekes, hogy nem fordítva, nem a másik kártyából jött a madarak, hanem ebből, mert ezen a kártyán a madarak párban vannak, egymásra néznek, és ugye itt azt mondtam, hogy megjelenik az életedben, vagy az érzéseidben az érzések, azok, amelyeket eddig nem mertél megélni, nem mertél szembenézni, hogy neked olyan is van, és itt megjön hozzá a belső erő, és hozzá az a pár is, akivel ezt a belső erőt és ezt a belső érzéseket együtt egymásra nézve, egymás segítve és támogatva meg tudod élni. És decemberre, a november után, a decemberre a kocka jött, és a hajó. És a kocka itt jelen esetben is mindig is egyébként azt jelenti, hogy az, hogy milyen lesz a decembered, az annak a függvénye, hogy ezt hogyan csinálod végig. Hogy lesz-e bátorságod itt ezzel az erővel belevágni ebbe a párkapcsolatba például, vagy a régi sémáid, a régi mintáid óvatosságra intenek, túlzott óvatosságra intenek, vagy lesz-e erőd ahhoz, hogy megindulj. Ugye mondtam, hogy itt volt valahol a léghajó, talán itt, igen. Tehát ez a léghajó és ez a hajó különböző, ez egy gyors járású, a levegőt szeli, a gondolaton keresztül megy. Tehát itt a gondolkodásnak a megváltoztatása már egy új irányt mutat. Ez a hajó a vízen, az érzelmeken indul tovább, háttérben a nap támogatásával, olyan, mint hogyha a napnak a szele, az energiája repíthetne előre, és ez legyen a fókuszban, ez legyen a cél a szemed előtt, és akkor ennek megfelelően változik az életed és a dolgaid a hétköznapjaiban, hogyha ezt tartod szem előtt. És tudom, hogy a hétköznapi életben számtalan olyan dolog történik, ami elveheti a kedvünket, de ahogy gyakran szoktam mondani, minden nap történik velünk olyan, amiért hálásak lehetünk. Ha más nem, akkor azért, hogy van fedél a fejünk felett, hogy van étel, hogy van valaki, aki szeret, van valaki olyan, aki engem úgy szeret, ahogy vagyok, ha más nem, akkor a teremtő, tehát mindig van valaki, aki, és valami, amiért hálásak lehetünk, és ez a pici dolog, hogyha naponta hálát adunk érte, ez megváltoztathatja az egész életünket, és felülhetünk arra a hajóra, ami az érzelmeken keresztül egy új világba, egy új életbe repít bennünket, és megmutatja számunkra azt a csodát, amelyiket pillanatnyilag elképzelni sem tudunk, hiszen itt van a hegy. Én azt kívánom, hogy ezt, amit most segítségként elmondtam, ez sikerüljön be illeszteni az életedbe, a mindennapjaidba, mert ha sikerül, akkor biztos vagyok benne, megígérhetem neked, hogy így decemberben ez a hatalmas érzelmi átalakulás, ez meghozza a maga gyümölcsét, és tényleg egy teljesen új életszakaszt indíthatsz el az azt következendő évben. Köszönöm, hogy itt vagy és megnézed, és köszönöm, ha megírod azt, hogy mit gondolsz erről, megpróbálod-e ezeket a tanácsokat magadévá tenni, és az életedbe beilleszteni, és nagyon sikeres, eredményes új évet kívánok, és azt, hogy teljesüljön így, hogy a végére mindent megkapjál, minden vágyad. Minden jót kívánok, sziasztok!